A pénzintézet 13 kirendeltséggel rendelkezik a megyében, ezek felújítása 3 évvel ezelőtt kezdődött el. A Kállósemjéni a 70-es években épült, ezért már régóta esedékes volt a rekonstrukció. Az 50 millió forintos beruházás munkálatai 2 hónapot vettek igénybe. Régi tervünk volt ez, hogy átalakítjuk, felújítjuk Kállósemjéni fiókunkat. Tulajdonképpen egy 50 négyzetméteres régi egység volt, aminek a képe egyébként itt ki van rakva, és ahhoz képest most egy 120 négyzetméteres fiókkal állunk az ügyfeleink rendelkezésére. Kállósemjén polgármestere szerint túl azon, hogy a település egy szép épülettel gazdagodott, a helybeliek számára az is fontos, hogy családias környezetben intézhetik ügyeiket. Ismerik a helybeliek az itt dolgozókat, köztünk élnek, és ez mindenképpen meghatározza azt, hogy a pénzügyi dolgoknak a rendezésénél a bizalmi faktor azért az egész magas. A Takarékbank ZRT vezérigazgató helyettese elmondta, hogy átalakuláson megy keresztül a takarék szövetkezeti rendszer. Az a célunk, hogy a vidék bankja amellett, hogy jelen van kis településeken, és a általunk ismert ügyfelek közelében, és nyújtjuk a szolgáltatásokat továbbra is, egyben egy sokkal korszerűbb, megújult arculat találjunk az ügyfeleink rendelkezésére. Az elnök igazgató kiemelte továbbá, hogy decembertől egy fúziónak köszönhetően 34-re bővül a pénzintézet fiók hálózata.